Dagadt? Sziasztok, srácok, mi dagadtak vagyunk, és itt vagyunk az újabb videóban, és ebben a videóban Robloxozni fogunk. Tartsatok velünk! Szerintem is. Majd Attila bemondja a játék nevét, hogyha úgy tartja kedve. Copyright alert, úgyhogy ezt nem fogjuk bemondani. Nem baj. Gyere már! Gyere te cigány! Igen, és első videónk Kanceller úrral. Na várj. Ádám külön csónakban menjen, mert elsüllyeszti a miénket. És ezt pont ő mondja, akinek kétszer olyan széles a karaktere. Tartalom a bótot. Ja igen, sajnálom, közben eresztik a gázokat. De figyelj, Itt vagyok, sziasztok. Attila, Az enyém jobb, mert az enyém zöld. mondtam már, hogy nem szabad Nekem babot miért enni úgy videóforgatás előtt. Sajnálom, egyszerűen túl jól nézett ki Mari néni bablevese. Nem mehetünk. Első forgatáson így jelen meg. Na jó. Have a safe flight, majd meglátjuk. Hát Kanceller kapitányom múlik, úgyhogy... Igen, Kanceller kapitány, amúgy hol is van a fehér ruha, már elfelejtettem. A fehér ruhat majd megkapjuk, a sárgát kell csak fölvedd. Jó, akkor srácok, gyertek az elevátor rendszerhez. Nem várjuk meg. Nem, de megvárjuk. Jó, akkor... Nem. Jó, oké, fent megvárunk, Ádám, majd én indítom a rakétát nyilván. Várj meg, ott is van egy elevátor. Élo. Endornek, állj az elevátor alá. Akkor is felmegyek. Jó, gyorsan ki, oké. Ádámot megvárjuk azért. Miért vagyok én az vas szerkezeten? Gyertek, indulunk. Ádám, szállj be. a széket? Én foglaltam el a jó széket? You're passenger of the flight. Please. Ezek szerint igen. A red seat. Hol van itt vörös szék? Ott ül a kakanceller. Na jó, Oké, mindegy. én adom, mindenki leölt. Úgy hiszem, igen. A ruhát nem hozunk, 3, mindegy, jó van az úgy. 2 és 1. És kilőttünk. Ó, igen. Olyan Jaj, srácok, ne aggódjatok, eresztjük a gázokat. Mondtam, hogy ne egyél hagymás babot. De nem érdekel, angyalok is esznek babot. Kapnak a nézők egy kis hangerőt, hogy a fülük ketté repedjen, én azt szeretem. Max hangerőre tessék. Ez Nem aztán meg nem. nekem szétreped. Amúgy megkérdeztem, hogy Ádám miért van BH. Jó, nem, ez így nem lesz, mert nem hallom őket. Ez is én voltam, my bad guys. A te gázolítál vagy az egész rakétát. Valószínű. Milyen menő. Nem elég szoktam fel. Miért forgunk? Nem láttam a gázaimat étmenet. Mi volt ez a busz? Most én menőzök, várjál. Most én húsugárhajtásra kapcsolok. Mi volt ez a busz, Attila? Lassú Gyors vagyok. gárhajtás. Ajaj. Oké. Megnyomtad a fast forward? Lassú gárhajtás. Vagy te már játszottál ezzel korábban és ezért? Mindegy, Igen. a kedvenc zeném jön. Imádom ezt a zenét. Annyira Ó, igen, menő, most egyesik a rakéta. Ez a kedvenc részem. Nekem ez a zene a kedvenc részem, ennek a játéknak túl jó zenéje van. Választunk zászlót. Közben amúgy sajnos már nem látszik, de darálom a babot. Amúgy mindjárt szétesünk. Igen, az a kedvencem. De nem nézzek be, mert akkor... Megint forgunk. Attila, mi az a sok forgás? Tanulj már megvezetni normálisan. Ne, vettem a parasútomat. Csak úgy felfog. Látszik a füst! Ott nagyon hátul látszik a zöld füst! Én látom. Tényleg. Itt elvesztettem a parasútomat, Endornek, ez mind miattad van. Igen, természetesen, hogy ne. Hogy merészelheted ezt tenni, édes. Kicsit glitchy a helyzet, na jó van. De most semmiből eltűnt az segédhajtó, mina mindegy. Amúgy igen, egyébként nagyon jó pilóta vagyok, amúgy még nem vezettem semmit. Mi az, hogy Amerikai zászló kicsikét darabos, de jó lesz. Amerikai, az ott kikérem magamnak, az a magyar Egyesült Köztársaság zászlója. Nyilván. A halljátok, bal oldalra redirektáljátok a szemetek orientációját.
Azt látom, hogy ha nincsen pilóta, akkor nem tudjuk vezetni. Amúgy, amíg a karakterem is szarrá esik, tehát hogy mi történik? Igaz folyton, azért van ez. Ja igen, olyan meleg van, hogy már nem látunk. Hogy kapunk levegőt? Na jó, s hova menjünk a Holdra? A ISS-re, vagy menjünk vissza? Az ISS-en Nyilván. több választék van, persze ha csak a Holdat találjuk meg, akkor a Holdra megyünk. Oké, most repülünk egyet, srácok. Ja igen. És most szünet következik. Nem. Valószínű nem lesz vágás. Attól függ, ha megtalálom fél percen belül a marsot, akkor nem. Ha nem találom meg a marsot, akkor igen. Bár szerintem nem az ISS-en van a mars. Jaj, de régen játszottam. Goly! Engem most komolyan tutoriálozott egy olyan játék, amit már 700-szor játszottam. Sorban. Neked, ráülök a WC-re. Na jól van. Gem, erre megy. Mikor annak egy... Ó, jó, hogy én tudom ezt a szardarabot mozgatni, és nézegetni az űrt. Na jól van. Beszarok ezen a játékon. Nézegetni. Jó, de mondjuk ez a detail, ez nagyon menő. Ezért. Milyen free arm. Meg is tudnám nyomni, hogyha nem lokkolnád be az egeremet. Oha, Book Space Suit. Most ilyen all-lights. Na jó, vannak lightok, és hogy tudok gőzt csinálni, mint te, vagy ez automatikus? Igen. Az menő. Vagy egyéb babot, az is jó felőlem. Idióta. Oké. Okay. Itt csak Holdra tudunk menni. Ja tényleg, mert a Holdról visszajövő és után tudunk máshol menni. Hát akkor menjünk a Holdra. Hol van a Holdra? Sziasztok! Szia, nice. Menjünk a Holdra. Ádám, gyere velünk, mert te is kell. Ádám, vegyél fel Space Suitot. Amúgy nem tudunk kimenni az űrbe? De szerintem igen, valahol. Én emlékszem egyszer, én már kimentem. Szerintem itt kell kimenni. Nem, ez nem nyílik. Én már egyszer voltam kint, csak nem emlékszem mikor. Itt erre van egyébként. Control Rims. Ó, ez, aha! Vannak ilyen robotok, amiket lehet irányítani. Most például az űrben irányítok egy ilyen robotot. Erről beszéltem az előbb. Hé. Alkalmas figyelni. Japán részlegnél. Aha. Na jó, menjünk valami bolygóra, mert kicsit unalmas ez az ISS. Na jól van, itt na jó. Azonnal menjünk valahol, olyan copyright strike-ot fogok kapni. Hogyan tudok ebből kilépni? Oké. Hova menjünk? A Holdra, mert csak a Holdra tudunk menni ebből a szaros valamiből. Akkor irány a Hold. Jó, és hogyan megyünk oda? Én már elfejtettem, hol van. Spaceport Resort, Floridába menjünk. Menjünk Floridába? Milyen mennénk Floridába? Spaceport Resort, vagy Florida, oda is tudunk menni. Miért mennénk Floridába? Onnan indultunk. Nem onnan indultunk, várjál, Passenger Seat. Ó, itt van, oké, Pilot Seat, beültem. Oké, undockolni fogok. De várj már meg minket. Akkor pattanjatok fel, srácok. Hol vagy? Benne a főkében. És hol van? Gyorsan! Az Ádám. Helloka. Beültetek? Nem, még nem. Elszít, oké. Igen, itt én nyomom meg. Na, lőjed ki ezt a szardarabot innen. Ezzel jöttünk. Tudom, de menjünk is. Van itt olyan, hogy ISS help. Ezt kellett volna megnyomni. Miért nem vettük észre? Mi a... high-tech rakéta. Ilyet nem sok rakéta Attila. Csak így nyom egy 360-at. Yeah, now shooting to the moon, the required speed. Hát ez oké, most fel fogunk gyorsulni. Nem mondod, hogy sebesség ki, hogy elérjünk a Holdra. Én azt hittem, Attila, hogyha egy helyben állunk a Holdra érünk. Hát köszönöm, játék. Hasznos vagy. Mit csinálnak a nap... amúgy, oké. Na jól van. Amúgy ez oké, sokáig fog tartani. Használjuk az aerodinamikát, hogy olyan nincs is a hóban. Igazából... 3 valós nap, mire odaérünk a Holdra. Viszont azt írja a játék. Föl fog ajánlani egy ilyet, igen, fast forwarding. Amúgy ki tudnád várni, aztán meg van csinálva, hogy kivárhatod. Miért vártad? Most sokáig tartana. Hát nem mondod, Jerlock. Mi a
már, Gateway Space Station. Aha, innen fog. Ó, megérkeztünk, srácok. Üdv a klubban. klubban. Választhatjuk ki, melyik bolygót szeretnénk. Várjál. Itt van Space Suit. Itt azt hiszem tényleg ki lehet választani már. Hol van itt Space? Merre? Ez? Lama. Ott van földön. Ja, a földre lebaszva. Dehogy akarok a földre menni, hagyjál azzal a szarbolygóval. Na jó, menjünk a holdra, csak a holdra vezet út. Gyere, Ádi. Akkor menjünk a holdra. Olyan dagat vagyok, de férek át. Igen, landolni szeretnénk. Yes. Ja, most én egyedül elindultam? Nem, én most egyedül elindultam? Nem vártuk meg Ádámot. Mindegy, majd Ádám külön jön. Nem baj, várj, én kilövöm magam. És elindultunk tetszik, hogy elindultunk a föld felé. Na jól van. Vagy a hold felett voltunk? Nem figyeltem, bocs. Hol van a Space Suite? A földön. De amúgy nem kell fölvenned, mert úgyis rád adja. És de nem azért, találtam valamit, ahol... Meg ahol gondolunk is. És nekem kell vezetni? Azt... nem tudom. Viszont van fast forward és nem várom én ezt ki. Majd keressük meg egymás landolóit. Ha szerencsénk van, már pedig szerencsénk lesz, körülbelül egy helyre fogunk érkezni. Record must be on surface to make observation. Aha, nem, vannak itt azért. Te leértél már? Én most fogok csak leérkezni. Nem látom a landert. Hát mi? Igen. Vagy te nem tudod meg a... Vagy az ott a tédnek az árnyéka? Ja, de ott a lander. Én most szállok le. Én leérkeztem, meg te is. Na jó. Ja, és van zászló is, ki lehet rakni. Softlockoltam maga. Na. Jaj. Állj már meg! Mi ez a landolás? Szerintetek le tudok esni a holdra? Miért léptetek ki? Lehet, hogy le tudnál. Már választunk egy országot. Jó, Magyarország, büszke leszek hazámra. Úgy oda lecseszem a föld közepére. The moon, Earth, jó, ez fölösleges. You can find rover, hát igen, azokat valóban tudunk találni, csak mindig a halál faszára tőled, mert minden hülye gyerek odébb viszi őket. Itt egy rover. Vigyáznod kell, mert majd ha vissza akarunk menni a landerekkel, ha többen megyünk vissza, csak az kap pénzt, akié a lander. Akkor én megyek, belemegyünk vissza. Hát külön megyünk vissza valószínű. Honnan szerzek pickaxe-et? Mondjuk van egy rohadt nagy központ. Jó, go itt, jó, majd megkitalálom. Ez te vagy itt? Én most ugrálok, lámpázok. Igen, és most elmenekülök. Ne, engedj be, létszi. Jó, várjál. De most várjál, akkor depressurize-olok. Nem szeretem a holdnak a... Main ledge... Miért nincs rajtad ruha? Hol tudok országot választani amúgy? Ott van oldalt. Hol? Oldalt! Egy ember, hol? Egy asztronaut egy zászlóval. Nekem olyan nincs. De van. De nincs. Ja, Ctrl hát nyom meg. Maria Hungary, meg is van. Softlockoltam magam. Pressurizoltunk? Még régebben. Pressurizoltunk, igen, mert így egyszerűbb. Akkor menjünk. Menjünk a főközpontra, mert van itt egy... Megyek a másikkal. Erre pressurizolj egyet nekem. Mondom, hogy amúgy imádom, hogy úgy veszed fel a ruhát, az, hogy fel sem állsz. De azért te olyan menő vagy. Most megyünk a landerhöz leadni a szempeleket. Én ezért vagyok ezzel szarra. Pressurizolhatnám, csak igazából gyorsabb, hogyha nem pressurizolom, úgyhogy marad így. Bolyok leadják a szempályokat. Van headlights, meg sima lights, meg stability management system. Na jól van, nem is jó, ezt nem tudom kimondani. De ha stabilan tartja a moveremet, annak már örülök. Amúgy esküszöm stabil. Miért driftelek? Miért driftelek a holdon egy holdjáróval? Mert béna vagy. Mindent meg. Néháj.
Jézus Istenem. Jó, ezt kikapcsolom ezt a Sample. stabilizáló rendszert, mert ez így nem menő. Miért nem? Miért van az, hogy csúszok és nem kanyarodok? Amúgy, ha a NASA tényleg ilyen szarokat fejleszt, akkor azt mondom nekik, hogy tanuljanak meg fejleszteni, hogy ez így meg nem jó semmire, hogy csak csúszok. Tapadj már le! Ott tudom betenni a sample-öket amúgy? Van egy ládád. Nincs. Menj be a landeredbe, van egy ládád. Oké, de nem férek hozzá, nem ír ki semmit. Csak annyit, hogy 0/40. Fogd meg a sample-t a kezedbe. És Megvan. közelebb. Nem, pont egy távolabb kellett menni. Az is megoldás, de azért a sample legyen a kezedben, mert különben baszhatod az egészet. Most pakoljak 40-et? Hát ha van nálad 40. Lunar Sample Farmot nyomok. Ez nekik a 100% fejlettség, hogy csúszik a lawnmower? Én elviszek 4-et, sziasztok. Mi a véleményed, Attila, erről a NASA fejlesztett valamiről, csak csúszik? Ez a véleményem, nézd. Te hova a tökönbe mész már? Viszlát föld! Viszlát föld! Azaz föld, ügyes vagy. Tényleg. Pali megszólal. Upsi Daisy. Upsi Daisy. Csak egy föld. Tudod, mikor mentünk el a földre, szerintem 3 nappal ezelőtt a játékbeli napok szerint. Na mindegy. Olyan régen láttad a földet, mint én unikornist. Nos. Pár percen belül ott is vagyok. Fú, miért jaj ne, kráter! Oké, mindjárt meg rendezőzőt Gateway SS, igen. Gateway SS-re akarok menni. Stabilizációs rendszer, ami, hát nem rossz. Oké, itt a Gateway SS-en, te hol vagy? Én a kipszott Holdon. És megtaláltam végre, eljutottam Attila, tudod hova? Most lenne képernyő meg azt Visszamegyek a földre. Visszamegyek a Holdra. Most jöttünk a Holdra. A Holdra akartam mondani. Na jó van, neked ez nem megy ma. Jó, mindent tud. Jaj, de jó, driftelek a levegőbe. Hallod, kanyarodj meg! Amúgy, ha megnézed, amikor jössz lefelé, akkor látni fogod, hogy van egy ilyen fő központ, és én most oda tartok, mert ott azt hiszem jó dolgok vannak. Bár olyan régen jártam itt, hogy nem tudom, de jaj, de jó érzés kiszállni ebből a fosból. Itt vannak azt hiszem jobb lawnmowerek, amiket azt hiszem csak pénzzel lehet használni. Nem dob fel! Mindig más szerverre dob az a szar. Igen. 65 000-et használtam. Nem tudom, hogy mert minden hely egy másik. Van, akkor rám dob, de akkor indulj el a föld felé. Ami a hold. Na jó van, hát ez nem megy senkinek. Megyek a Holdon. Én nem látlak. Mert nem vagyunk egy szerverem. Mennyi pénzem van? Nincs pénzem. Na jó van. Neked pénz. Pressurize. Amúgy egészen gyorsan pressurize-olja. Mennyi ízé kell ide? Nem tudom, ez valaki mondja meg mit rövidít ez, hogy KPA. Nem tudok beszélni én se. Itt mit lehet csinálni? Jaj, nem rakunk zenét. Miért landoltam a landerra? Nem látlak, mindegy. Legrosszabb helyen lehetőleg. Így szokott történni. Van WC. Milyen? Még rám tudsz joinolni. Ha nem vagy még egy klubban, akkor legyél egy klubban. Hülye klubja. Egyetértek. Éppen oda veszed fel a videót, úgyhogy ha nem... Igen, srácok, iratkozzatok fel a hülye klubjára. És akkor talán akkor ti is hülyék lehettek. És abban az esetben talán kedves lesz a kancé. És a leírásban ott lesz a link a Discord szerverhez, ami nagyon menő, úgyhogy mindenki lépjen be. Ja, úgy kell az. Ha nem lépsz be, nem vagy menő. Igen, tehát ezt fel kell hívni figyelmet erre. Ha belépsz, menő vagy. Milyen szaga van a fingomnak, mint a bolonyainak? Hát biztos bolonyait. Mondjuk van benne metán, azt megértem, hogy miért szagolgatod.
volna. Starbázis, vagy Starbase, nem már. De megváltozott. Na jól van, itt vagyunk egy újabb játékban, ez már egy dologgal jobb, mint a másik, ez szarabb, nem tudom. Majd Kanci elmondja, miért kell ez neki. Ez szarabb, ez menő. Főleg azért, mert már nagyon sok pénzem van benne, de menő. Hát a lényeg itt az, hogy vannak hajók, meg van és az űrben vagy egy full custom na várjál, explore és fight, vagy build base. Van. Ne. Az lesz neked most. Amúgy Admiral SDUX vagyok, nem SDUX vagyok, nem tudom miért. De ezzel ne foglalkozz, Undernice. Mert most, kérem szépen, meghívlak a Croomba. Megkapta egy meghívást a jó felső sarokban állítólag, vagy valahol. Igen, valamit, csak nem tudom elfogadni, mert választanom kell, hogy Building Base vagy mi. Ja, erre emlékszem. Most melyikre nyomjak, Attila, Explore és Fight, vagy Build a Base? Ennyire rajtad múlik, akkor Explore és Fight, ez könnyebb megcsinálni. Ezt gondoltam. Jó lesz. Várj, ezt muszáj megcsináljam. Tutoriált? Nos, most le fogok tenni egy masszív hajót. Control Ship! Oké. Jó! Oké, mondjátok, hogy miért tegyek le, mert egyen fogunk menni, amiben mindenkit szarrá fogunk tudni. Oké, szóval olyat, amiben rengeteg követő rakéta van, ami nagyon vicces. Egy olyat, ami nagyon erős. Vagy olyan, amiről fel lehet szállni. Nem tudom, de én szeretnék irányítani. Biztos, hogy nem. No. Amúgy, mindjárt kicsapjuk a... Ez tud valamit? Na várjál, okay, arra rá kell fordulni. Először az enyhén legnagyobb hajómat. Ez menő. Ott őt azt meg kell támadni. Mindjárt megtámadlak ilyen Undernice, viszont egy enyhén nagyobb hajóval, úgyhogy félhetsz. Amúgy és felismerhetsz onnan, hogy bazi nagy vagyok és zöld is. Ennyi. Észrevettél már? De ugye megvan, ahogy leszponoltam. Igen. Teleportálnátok, ott bal alul van egy ilyen hajó, amit kidobott, hogy teleport. Oda teleportáljatok. De miért nem vezethettem? Nem vagyok elhajlandó. Én már eleve ott vagyok, édes barátom. Ez az a nagy hajó, ami kicsit most fair, de ez azért van, mert... Attila vezet. Mert nagy. Lehet, azért van, mert Attila vezet. Méres nem vagyok. Mit keres? Ha persze, csak ha megengedik. Hú, atyám, mekkora masszív dög ez. Valakit meg fogunk sorozni egy pár rakétával. Hol vagyok? Ezek liftek itt? Hogyan jövök ki ebből a szobából? Ati? Hogyan jutok ki ebből a szobából, ahol benn vagyok? Liftek, nem tudom, észrevetted-e? Hol vannak itt liftek? Ja, ez egy lift, csak sokáig kell kifélni. Hát mindig a hídra megyünk. Ó, szia Karkantó. Én vagyok a transportról. Gyere! Control. Oké. Transportáljalak. Ki tudlak baszni. Valahova rossz. Nos, ülj bele egy piros székbe. Ülj be egy piros székbe. Abban mondjuk pont ne, létszi. Ott jobb alul van egy ilyen szék, hogy F, vagy menj bele a székbe, bármelyik székbe. Ez egy olyan abban jobb alul, hogy melyik székbe akarsz beleülni, és oda fog dobni. Ott van az artillery-ről lehet használni a fegyvereket. Az FTL Navigation-nel hiperugrást lehet csinálni egyik oldalról olyan mapról a másikra. A transporterre mindenkit ide tudunk hívni, és... Nekem ilyenek nincsenek, de... És a ship command-on lehet vezetni, ez jobb alul van, amikor beülsz egy székben. Jobb alul. Nekem most a szenzoroknál vagy. Te látod, Ádi? A szenzort azt látom. Én vagyok a best ember, és én most oda fogok teleportálni valahova. Jaj, látom. Jézusom, mekkora dög ez, de tényleg. Arra rálövünk. Hé, ezt nem fogadtam el.
De Ádám. Honnan lövöm ezt a pulzus valamit? Nem. Ádám, fejezd be, direkt cancelem. De ez... Szerintem meg csak félre nyomtál, ilyenkor mi van? Pillanat, csak most szarrá lövök egy hajót. Látod, megint félre nyomott a boly. Amúgy ti is lőhetnétek igazán. Akarunk közelebb menni, harátkozni, tudod? Ja, jó, te tudod. Én igen, csak nem érzik a kapitány. Melyik gomb is volt ez? Nem. Nem. Ez nagyon nem jó gomb. Hát akkor ez esetben csak simán fegy... Vagy jé? Aha, jé. Oké. Most meg fogjuk őket puszilni. A plazma lézerek ellen nincs mese. Azt nem lehet legyőzni. És kaboom, mindjárt levelt is léptek. Alabagvar. Most robbansz. Kemény. 0-asról 24-esre így kell csinálni. Látjátok, mert valam legjobb. Ja. Hoppá. Mit csináltál? Jött egy enyhén nagyobb hajó. Mondtam, hogy Megpusztítuk transport. Most menjünk egy olyan hajóval, aminek egy ágyúja van, ami nagyon erős. Én szerintem is. Sőt, ez még jobb. Oké, legyen ez. Oké, most már tudtok teleportálni. És nyilván te vezeted. Még a hajó nincs egészében leszpónolva. De, ja. Ez is zöld. Igen, szeretem a zöldet. Jó, hogy te állítod. Igen. A plazma cannon az egyik kedvenceim, amit nem tudom, hogy hol a gesztben. A navigációt. Honnan látom, hogy mi hol vagyunk. Attila, a navigációban honnan tudom, melyik a mi hajónk? Kék. Kék. Valahol biztosan vagyunk, csak hogy én nem látom. Science Outpost. Jézus, mi a Sea of Thieves csak űrben? Gyerekek, problémát jeleztem. Méghozzá. Ennyire mi vagyunk? Hát nem vagyunk a legnagyobb. Egy nagyon rossz dolgot látok És amúgy mit jelenleg. tudok csinálni navigációval? Navigálni, szerintem. De Attila vezet. Azzal hiperugrani lehet. Ó, start jump. Pépézgetni. De igen, de amúgy most hova hiperugrunk amúgy éppenséggel? Csak random nyomtam valahova. Oké. Nem szeretnék a nagy hajók környéken lenni. Ez kurva jó. Olyan messze van, hogy abba sose fogunk elmenni. Oké, ez nem jó, ez nem jó, ez nagyon nem jó. Jön utánunk pár ezer rakéta amúgy. Így elszemléltessem. De megérkeztünk a helyszínre. Nem érkeztünk meg. El se indultunk. Na jó, menjünk át. Válasszunk harcos széket. Jézus Istenem, milyenek terhes az eleje? Hagyj vezess. Oké, most... Én is szeretnék vezetni egyszer. Nem vezetsz. Újjjjj. Na jó, hát így jó nekem. A Quark Quantum hova akar? Amúgy, ha beleviszel egy napba, akkor meghalunk. Ez most mire volt jó? Azért, mert gyorsabbak lettünk így a rossz embernél. Több időnk van felkészülni a következő támadására. Érted? Amúgy lelőhetnénk azt a kolónit, ha benne vagytok. Melyiket? Van előttünk egy kolóni, ami igazából egy ilyen földi bázis. Ups. De most amúgy hiperugrás az jó lenne, under nice. Hova? A bolygó, igen. Előttünk, pontosan előttünk. Ez a kiptott nagy? Ez a föld, igen. Oké, megnyomtam. Köszönöm, nem volt messze. Start jump.
Már végeztünk is. Nálam még le vagyunk fagyva és még csak most érkezünk, de igen. Hát, bele fogunk szódni. Nem. Ez kibaszottul nem a föld. És így lassítsunk egy kicsit. Hát te vagy a kapitány. Így már a Planet Limited. Az menő. Szóval, ha én belevezetlek titeket egy sztárba, akkor kaputte. Igen, viszont meg tudom akadályozni. Szóval itt egy kolónia, ami amúgy nagyon kicsi. Hozzuk az én kolóniámat, ami azért nem olyan kicsi. Boltsuk le? Hát ez a baj, hogy a kolóniáknak nagyon sok HP-juk van. Csapjuk ide az én kolóniámat. Tudjátok mit? Maradjatok itt, most leállítom az egész hajót. Maradjatok itt, én meg mindjárt jövök. Így nagyjából éljetek túl, amúgy biztos, hogy nem fogtok. Tessék bealign-olni. Mária. Helyes. Miért estem le? Mert Attila. Jó van, menjem a teleportot. Mi történik velem? Hát én is szoktam. Szóval, hogy... Mivel ez a bolygó, ez egy kibaszott nagy káosz. Így ideje belódolni a enyhén nagy kolóniámat, ami nagyobb lesz, mint a bolygó. Benne vagyok a kapitányi székbe, te nem. Olyat én is szoktam, de én mindig. Amúgy nagyobb az egész kolónia, mint a bolygó. A kolóniád, a teleportálás miért visz a hajóra? Ez nem a hajóra visz. Én most a hajón vagyok. Fel fog robbanni a hajónk. Oké, betöltött az egész kolóniám, ami azért elég nagy teher volt. Aha, látom. Ah, ja, értem. Értem, igen, persze. Értem. Vagy, megérkeztél? Érthető Attila, igen. Megérkeztél, hogy érzem. Ja, figyelj, ez így. A kicsike kolóniámba. Belépő színnél kicsit feljebb van, de... Gyerekek, segítsetek már. Fast travel, Miért? Én itt aprítom a bolyt. Hol van a bolygó? Ott van. Onnan be, hogy mivel is lehet belokkolni Z-vel? Oké, megpróbálok átlépni vagy ráküldöm a drónokat. Ja, mert az is van. Hogy el ne felejtsem. Igen. És az összes legyen fighter módban, nagyon jó. És az összes drónom elindult és megy harcolni Adi. És emellett megkeresem, igen, Colony, a Cruise Missile Launcher, ami a legerősebb missile a játékban, most abból kilőjük az összeset. A Missile Launcher. A Missile Launcherre. Missile Launcher. Van egy pár, amit most látni fogsz. Itt kell bemenni végre. Hát de ezt nem tudom, látod, hogy egy enyhe pár rakétát. Igen. Van egy pár. Mennyit játszottál te ezzel? Nagyon sokat. Egy másik bolygóról kisznájpolok valakit, ez azért teljesítmény. Mi az, hogy Canal Freeze? Látom itt. Mindig is ki kell köszönni. Sziasztok srácok! A mai videóban ennyi történt csak. De majd holnap. Majd holnap. Na, sziasztok! Majd holnap.